Sziasztok, fiúk, lányok! Welcome, boys and girls! Ez itt a Hungarian Adventure, ahol minden egyes alkalommal újabb és újabb érdekességeket tanulhattok meg Magyarországról. This is the Hungarian Adventure, where you can learn more and more interesting facts about Hungary every single time. Ma, az előző rész folytatásaként 3 új magyar közmondást hoztam számotokra, amiket érdemes elsajátítanatok, ha szeretnétek Magyarországra jönni. Today, to continue our previous episode, I brought you 3 new Hungarian proverbs that you really should learn before coming to Hungary. Kíváncsiak vagytok, melyek ezek? Ha igen, lássuk is őket. Are you curious about these Hungarian proverbs? If yes, then let's find them out, shall we? Az első egy igen híres közmondás, amiről, ha jól tudom, a világ számos nyelvében jelen van, több különböző formában. The first one is a really famous proverb that, as far as I know, is present in many different languages around the world, in many different forms, of course. Ez pedig a következő, and this is the following. Kölcsönkenyér visszajár. Borrowed bread should be returned. Először azt gondolnánk, hogy ez a közmondás azt jelenti, hogy érdemes minél gyorsabban visszaadni azt, amit kölcsön kaptunk, kifejezve ezzel a jó indulatunkat. We might think that this proverb means we really should give everything back as soon as possible be borrowed to show our goodwill. Azonban mi magyarok inkább negatív értelemben használjuk ezt a közmondást, erősen kapcsolva a bosszúhoz. However, we Hungarians usually use this proverb in a more negative way, usually strongly linked to vengeance. Például, for example, közeledik a Halloween. Halloween is coming. És az egyik barátunk jó alaposan megtréfál minket. And one of our friends pranks us real good. Azonban mi megfogadjuk, hogy ezt visszaadjuk. However, we promise that we are gonna give that back. Ilyenkor vészjóslóan, vagy valamilyen vicces módon mondhatjuk azt, hogy kölcsönkenyér visszajár. In that case, we can say that menacingly, or in any funny ways that borrowed bread should be returned. Egy pár nap múlva aztán sikerül is megtréfálnunk, és ekkor örömittasan mondhatjuk, hogy kölcsönkenyér visszajár. And in a few days, we can finally prank him or her, and we can say that joyfully, borrowed bread should be returned. Ennek a közmondásnak van egy alternatívája is a magyarban. In the Hungarian language, this proverb also has an alternate version. Ez pedig a következő, and this is the following. Szemet szemért, fogad fogért. Eye for an eye, tooth for a tooth. Az angolban úgy is ismerhetjük, hogy tit for tat. In English, we can also acknowledge this proverb as tit for tat. Okay? A következő egy viszonylag egyszerű közmondás, amivel számos nyelven lehet találkozni. The following is a quite easy proverb that we can find in many different languages. Ez pedig a következő, and this is the following. Cseberből vederbe. From bad to worse. Biztosan kíváncsiak vagytok arra, hogy mit jelent az a szó, hogy cseber és veder. You might be curious about the meaning
of the words csever and weather. Az igazság az, hogy mind a csever vagy csöbör, mind pedig a weather vagy vödör szó olyan eszközre utal, amellyel vizet lehet hordani. The truth is, both the word csever or csöbör and weather or vödör are referring to an object that you can usually use to carry water. Azonban, mikor használjuk ezt a közmondást? However, when do we use this proverb? Általában akkor használjuk, ha valakinek sikerül megszabadulnia valamilyen rossz dologtól, azonban valami még rosszabb lép a helyébe. We usually use this proverb when somebody manages to get rid of something bad, but something even worse replaces it. Például, valakinek rossz szomszédai vannak, ezért egy új helyre költözik. For example, someone has a bad neighborhood, so he or she moves to a new place. Azonban ezen az új helyen van egy szomszéd, aki minden hétvégén hatalmas, hangos bulikat tart. However, in this new place, there is one neighbor that every weekend organizes big, loud parties. Ilyen esetben mondhatjuk azt, hogy cseberből vederbe. From bad to worse. Mint mondtam, ez a közmondás eléggé elterjedt. As I said, this proverb is really common. Például az olaszban így hangzik. For example, in Italian is the following. Cadere dalla patella alla braccia. Látjátok? A Hungarian Adventure-ben még olaszul is megtanulhattak. See that? In Hungarian Adventure, you can also learn in Italian. Végül, de nem utolsó sorban, van egy közmondás, amit mi magyarok nagyon gyakran használunk. Lényegében napról napra. Last but not least, there is a proverb that we Hungarians use quite often, almost on a daily basis. Megy, mint a karikacsapás. It goes like cuts of a whip. Ezt a közmondást általában akkor szoktuk használni, ha valami jól megy. De nagyon jól. We usually use this proverb when something goes well. I mean, really well. Például, az egyik barátunk arra kér minket, hogy hozzunk neki tejet a boltból. For example, one of our friends asks us to get some milk from the store. El is megyünk, és probléma nélkül hozunk tejet, viszonylag rövid idő alatt. We go for shopping, and without any problem, we can get some milk in a relatively short time. Ilyen körülmények között, ha a barátunk megkérdezi, hogy ment a dolog, mi nyugodtan válaszolhatunk azzal, hogy ment, mint a karikacsapás. In conditions like this, if our friend asks that, how it went, we can say that it went like cut of a whip. Azonban, honnan származik ez a kifejezés? However, what is the origin of this proverb? Az igazság az, hogy van egy régi játék, amit karikahajtásnak hívnak. The truth is, there is an old game that called karikahajtás. Ring pushing. Ennek a játéknak az volt a célja, hogy egy bot segítségével minél hosszabb ideig lökjünk és manőverezzünk egy karikát. Ez a karika általában hordó karika volt, ami hordók összetartására szolgált.
The goal of this game was to push and maneuver a ring by using a stick as long as we could. These rings were usually barrel rings that were used to keep barrels together. Ebből a játékból származik a kifejezés, hogy megy, mint a karikacsapás. This game is the origin of this proverb called "It goes like cats of a whip." Szóval, ennyi lett volna már a srácok. So folks, that's all for today. Kíváncsi lennék, hogy az előző közmondások a ti nyelvetekben is előfordulnak-e. I'm wondering if the previous proverbs are also present in your languages. Ha igen, kérlek írjátok le őket a megjegyzések közé, hogy mások is olvashassák őket. If do, then please write these proverbs down to the message board so others could also read them. Ha még több magyar közmondásra vagytok kíváncsiak, akkor azt ajánlom, kattintsatok arra a linkre, amit a leírásban hagytam nektek. If you would like to read more Hungarian proverbs, then you should click into the link that I left you in the descriptions. Közvetlenül az Au revoir egy másik száma, a Hopsa dalszövege mellett találjátok. You can find this right beside the lyrics of a new song from Au revoir called Hopsa. Remélem tetszett a videóm. Ha igen, hagyjatok egy lájkot, vagy iratkozzatok fel a csatornámra. Most már Facebookon és Instagramon is megtaláltak engem. If you like this video, then please leave a like or subscribe into my channel. Now you can also find me on Facebook and also on Instagram. Nem soká találkozunk. We'll see each other soon. Addig is, sziasztok! Bye bye!